telefonálgattál. Igen. Velem ne próbál. És ezért nem foglak elverni. Nem érdekel. Mit? Azért, mert ennek csináltam a kislányot, azért kell összeverni. Ennek is vége lesz. De arra, hogy egy füvet kapták, geszilárba. De most, hogy fenyegetni, nagyon elverettek. Én nem pártolom. Te már is sok mindenki fenyegettél. Akkor nagyon üssze, innen nem fogok elköltözni, nem fogok elmenni innen. Nagyon üssze a kölcsön. Meglátod, nagyon verettek. Jó. Nem már ennyit nem jó. Jó. Gyertek, Laura, gyertek! Nézd oda, még a gyerekek miatt nem akarunk bánni, azokat sajtálnak. Jani, nagyon, engem nem ismer. Én nem félek Salszumpitól egyiktől sem. Nagyon szóltod. Téged most csak azért nem látom, hogy a gyerekek. Ne csináld, mert én eltemetlek ki. Nem ismersz engem, fiam. Az, ne idegesíts, mondom. Ha nyugodtan akarsz menni, állíts meg magad. Én nyugodtan leszek. Hallod? Igen, én nyugodtan leszek is. Én olyan kibaszott nyugodtan leszek is. Jani, erről! Ne fenyeges! Most mondom neked! Te fenyegetsz itt, ha nem lehet eljönni a házat! Azért látom, a gyereknek megígértem, megcsinálok és leütöm! Nem tudod, hogy semmilyen piszát gyalácsol! 5000 forintból hacsózzam ki! Az anyag nem körül annyival, hogy én fogom pénzt adni! A Sumpinak mondtak, hogy itt. Börtönbe visznek, én megverem annyit, hogy oda hullok. Jó, de hagyjad már, nem arra. Te ne emberkedjél! Ne álljátok nekem, mert megfogsz, Geci, eltemetlek! Menj arra. Hát te is megfengemet, hogy csinálsz, nem ilyen embereket vertem el. Állíts már nem akar! Menj arra, te is. Innen a farkjét úgy megvered. Jó, oda csak a... Gyertek, vissza vagyunk.